Nyilván azért mondta a tanárnő is, hogy Bálint, te maradj csendben, inkább. Sziasztok, ti a Pécsi Egyetemisták YouTube csatornáját nézitek, és itt van velem Bálint, a TTK új arca, és egyben újdonsult kollégám is. Szervusztok! Ha érdekel titeket, hogy hogy került ide a Pécsi Egyetemisták csapatához, akkor mindenképpen tartsatok velünk, és iratkozzatok fel a csatornánkra. Bálint, hát tegnap este már rád akartam írni, hogy ki is vagy te valójában, és hogy egy-két infót adj meg nekem, hogy könnyebben menjen az interjú, de úgy voltam vele, hogy hát végülis egy laza csávónak tűntél, úgyhogy majd gondoltam, egy kötetlen beszélgetést csinálunk. Ugye Bálint most már több mint két éve tanulsz a sportszervezés alapszakon. Így van. Mesélj egy kicsikét, hogy hogy érzed magad itt a TTK-n. Hát én amikor elkezdtem a tanulmányaimat, amikor jelentkeztem a TTR-re, akkor még nem gondoltam volna, hogy ide fogok jönni, ugyanis én Budapesten jelöltem meg a közigazgatási szakot a Közszolgálati Egyetemen. Szerencsére ide vettek föl, és nem bántam meg, hogy ide érkeztem, ugyanis olyan élményekkel gazdagodtam, amire mindig is emlékezni fogok. Mesélj nekünk, kérlek, akkor az első év kapcsán az élményeidről, illetve a gólyatáborról, mert bevallom őszintén, én nem voltam a gólyatáborban a sajátomon, hát ez így a vírushelyzetnek is, meg mindennek köszönhető, de hogy így milyen élményekkel gazdagodtál? Hát hiba, hogy nem voltál, mert úgy hallottam, hogy a Miknek a gólyatábora is eléggé fenomenális szokott lenni, és nagyszerűen meg van szervezve, már csak abból kiindulva, hogy nagyon jó vagyok az ottani szervezőkkel is. A gólyatábor az úgy gondolom, hogy mindenki számára egy meghatározó élmény lesz, úgyhogy érdemes elmenni, és nem szabad kihagyni. Amikor elmentem a gólyatáborba, akkor nem gondoltam volna, hogy ilyen jó barátságokat fogok kötni, és hogy az egyetemi hangulat az ekkora impulzussal fog engem érni már akkor, úgyhogy még el se kezdődött az egyetem. Attól függetlenül, hogy nagyon jól éreztük magunkat a leendő szaktársaimmal, segítséget kaptunk abban, hogy suli kezdéskor mit kell vigyünk, mikor kell a neptunos dolgokkal foglalkoznunk, illetve ez gólyatábor után sem ért véget, és folyamatosan támogattak minket az ügyben, hogy most hogy kezdődik az iskola, hogy fog zajlani az oktatás. Ugyanakkor gólyatáborba azért is érdemes elmenni, mert megismerheted a leendő oktatóidat, illetve kerekképet kapsz majd arról, hogy ez alatt a 3 vagy 5 év alatt te mit is fogsz tanulni, és hogy milyen közegben és hol fogod ezt megtenni. Szóval srácok, ezek szerint megéri jelentkezni a gólyatáborba, úgyhogy mindenképpen, hogyha ilyen király és jó arcokkal szeretnétek találkozni, mint Bálint, akkor mindenképpen jelentkezzetek ti is. És hogyha már arcok szóba jöttek, akkor ugye te lettél a TTK új arca, hogy már elhangzott. Hogyan is történt ez? Ugye te már korábban dolgoztál nálunk, mint szerkesztő munkatárs. Mesélj egy kicsikét, hogy így hogyan is zajlik nálunk a munka, milyen nálunk dolgozni, és hogy hogyan vagy most itt. Októberben kezdtem el dolgozni a PEM-nél, mint szerkesztő. Főként sportcikkeket és egyetemmel kapcsolatos híreket tudósítottam. De a hallgatói önkormányzatban nálunk is serényen tevékenykedek, és ebből fakadóan is gondoltam, hogy azokat az értékeket, amiket ott képviselek, azokat itt a PEM-nél is tudom képviselni. A cikkíráshoz tehát van érzéked, de itt arcként teljesen más feladatod lesz, ugye itt szerepelned is kell. Nem tudom, hogy hasonló helyzetben voltál-e már, kellett már valahol kiállnod, szerepelned, illetve hogy úgy tudom, leforgott már a bemutatkozó videót, hogy ott hogy érezted magadat, egy kicsit mesélj ezekről. Így van, leforgattuk már a bemutatkozó videómat, és annak ellenére, hogy egy nagyon izgulós típus vagyok, szerintem elég hamar belejöttem a úgymond a szakmába, de még mindig van mit felfedezzek magamban is, illetve ennek a szakmának, az interjúolásnak, illetve a szereplésnek a rejtelmeiben még azért bele kell kicsit ássam magam, de úgy gondolom, hogy elég hamar bele fogok ebbe jönni. Régebben így van, szerepeltem már, iskolai kórusban is felléptem már. Tehát akkor az énekhangod is jó? Hát mondanám, hogy jó, vagy jó volt, mert akkor még ugye gyerekhangom volt és nem mutáltam. De hát szerintem akkor is elhittem magamról, hogy mennyire tudok énekelni. Nyilván azért mondta a tanárnő is, hogy Bálint, te maradj csendben inkább, majd a szép hangú lányok fognak helyetted is énekelni. De ennek ellenére nem veszett el a lelkesedésem, és most, mint arcként szeretnék helytállni, és a karomnak az értékeit képviselni a tesisek
szempontjából is, sőt, nem csak a tesisek szempontjából, hanem az egész TTK szempontjából. Milyen jellegű videókat szeretnél majd készíteni? Van-e, amiben így jobban otthon vagy? Van olyan téma? Sportolóként elsősorban a sport az, ami nap mint nap foglalkoztat, de ennek ellenére úgy gondolom, hogy számos területen még otthon mozgok. Például nagyon szeretek olvasni is, bár ezt nem biztos, hogy sokan kinézik belőlem. Nagyon szeretem a skifit, az utopisztikus könyveket, valamint érdekel a környezetvédelem, érdekel a kirándulás, nagyon szeretnék majd kirándulós videókat is forgatni, és kimennék, úgymond kivinném a stúdiót is a szabadba. Megkérdezném például a pécsieket, hogy ők mit gondolnak az egyetemről, mennyire ismerik az egyetemet, illetve mennyire ismerik magát a várost. Zárásként egy olyan kérdés fogalmazódott meg bennem, hogy tanulsz a Hökön belül, tevékenykedsz, illetve most a PEM-nél vagy a Karodnak az arca, cikkeket is írsz. Hogyan tudod ezt mind összeegyeztetni? Mit gondolsz, sikerülni fog-e? Illetve hogy mik a jövőbeni terveid, ezt így kérlek, foglald nekem össze. Nagyon sokrétű személyiségnek tartom magam, és úgy gondolom, hogy amiben belevágok, ahhoz maximálisan hozzá is állok. Tehát amivel belekezdek, azt igyekszem 100%-ban elvégezni és a 100%-os teljesítményt nyújtani. Sajnos pandémia, koronavírus miatt a jelenleg új a hallgatók, azok nem tudják azt az életmódot megtapasztalni, ami itt nálunk a Pécsi Egyetemen általánosságban zajlik, amilyen valójában is az egyetemi közélet. És úgy gondolom, hogy ez a küldetéstudat az, ami hajt, hogy még az újonnan érkezőknek is megmutatni azt, hogy valójában mennyire is jó és menő dolog Pécsi Egyetemistának lenni. Bálint Isten hozott közöttünk, örülök, hogy a csapatunk tagja vagy, az egész stáb nevében mondhatom azt hiszem. Én nagyon jól éreztem magamat, egy tök jót beszélgettünk, remélem, hogy sok közös videónk lesz még együtt. Nektek pedig köszönöm a figyelmet, tartsatok velünk a következő videókban is, és iratkozzatok fel a csatornára, ott vagyunk Instagramon, TikTokon, Spotifyon, Facebookon, és kövessetek minket a pécsiegyetemisták magazinja.hu oldalon is. Sziasztok! Sziasztok!